Nagyon örülök és nagyon-nagyon boldog vagyok tőle. A nyitótáncunkat a 3 éve alakult Javkó tánccsoport mutatja be önöknek, nektek. A fiúk és lányok, vagy urak és hölgyek nagyon-nagyon lelkesen készülnek minden bálunkra, minden fellépésükre, mert annyira ügyesek lettek már, hogy rendszeresen fellépnek Katalin bálon, Erzsébet bálon, rendőrbálon, sőt a Kórház Szövetségi bálon. Fogadjátok őket nagyon-nagyon sok szeretettel, a Kórházi Javkó tánccsoport! Arnold Péter és párja Patakiné Györgyi. Fekete Antal és párja Andrea. Az én szívemnek kicsit kedves páros, laborosok, a Keres Pisti és a Karsainé Juditka. A következő párosunk, ami drága Pötyikénk, és párja Mikó Tibor. Az édes kedves drága Turbuc Mártikánk, és párja dr. Tudor Alajos. A szépséges Kácson Erika, és párja dr. Kruppai Ferenc. Fogadjátok őket nagyon-nagyon sok szeretettel. Köszönöm!
órától, 16 órától, ez mindig megbeszélés kérdése, ingyenes táncoktatás történik. Mindenkit nagyon-nagyon-nagyon sok szeretettel várnak. Egy kicsit be kell, hogy vallanom, hogy a férfiakat talán egy kicsit nagyobb szeretettel várják, mert mindig sokkal kevesebb a férfi, úgyhogy akinek kedve van, járjon táncolni, és ők is ugyanilyen szuper táncokat táncolhatnak, mint a Javkó tánccsoport. És most mindenkinek nagyon-nagyon jó étvágyat kívánok a vacsorához, és nagyon-nagyon jó szórakozást. Köszönöm szépen!